mindig csak a munka. Minden nap ugyanaz az út. Vár meg itt, kopasz tészta. A világ rothad. A gaz altat lehúz befelé. Japán sem a régi már. Kéne valami, ami rendbe teszi sebzett, elárvult, nemesebb korokat megélt lelkem. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Szenteljük fel és oltárunkat, amiért az új logómmal meghaladom az egészségügyi határértéket. Az utóbbi években kicsit változtat az érdeklődésem főcsapás irány, ezért úgy döntöttem, hogy a videójátékok aranykorát járom kissé körbe, különös tekintettel a második generációra, vagyis a legegyszerűbb fántázók a következő időszakra, egészen az 1983-as videójáték vásárlal bezárólag. De mitől is lesz második generációs egy videójáték konzol? Egyrészt ezek a konzolok már mikroprocesszorokat használtak a számítások elvégzésére, több hangcsatornával bíró chip szólaltatta meg a hangot, és nem beépített hangszórót, hanem a TV készüléken keresztül. Megjelent a mesterséges intelligencia, mely primitív volt ugyan, de lehetővé tette, hogy az amúgy sem nagy létszámú hátterünket ne kelljen tovább fizetni. De a legfontosabb mégis, hogy most már nem beépített játékokkal dolgozhatunk, kivéve persze a gyenge minőségű lónok esetében. Szóval ez a konzol a külső romokat úgynevezett cartridge-eket használnak, és egy őszintén szóval továbbra is cartridge párti vagyok. Rendkívül dizájnosak és jól néz ki belőlük egy gyűjtemény, nehéz őket hamisítani, nehezebben sérülnek, nincsen felesleges betöltési idő, a chipkészlet alakításának szabadsága pedig hatványhoz az alkotó mozgásterét és lehetőséget nyújt az alapgép képességének kitoldására, áramforrás is helyeznek bele, adatokat például mentést is tárolhatunk rajta. Hát ennek persze, hogy a gyártása nem éppen olcsóság és kevesebb alatt fér rá. Én ezekkel a cartridge-ekkel rendelkezem, ha jól megy a vlog, természetesen bővítem a kínálatot, az előzőek alátámasztására megmutatom, hogy mekkora különbség van játék és játék között ugyanazon a konzolon. Ez itt a Space Invaders alapmű, a kor követelménynek megfelelő, ez pedig a Solaris, az egyik legrészletesebb Atari játék. Mi egy kis 3D-dimenziós hangulatot is próbáltak belecsempészni. Klassz! A harmadik generáció már D-pad használ a kontrollereket, több szint, nagyobb felbontást és jobb hangminőséget hozott. Viszont valahogy számomra sokkal imponálóbb az a többletes innováció és rohadt fejlődés, hogy ez egyre inkább sok kisebb vállalat kíméletlen versenyére építő USA-beli szuperkapitalizmusban fogad a videójáték iparban, így születhetnek olyan korszakalkotó konzolok, mint az Intellivision, a ColecoVision, a kiejthetetlen nevű Fairchild Channel F, a Vectrex vagy Bloom főszereplő az általam is birtokolt Atari 2600. Természetesen, ha lesz rá lehetőségem, elkérek egyet-egyet a fentiekből, mert a riválus is érdemes jól felboncolni, mielőtt megadtok neki a kegyelem többést. Nekem egy úgynevezett Darth Vader Atari jutott, mert én úgy szeretem az Atari-t, mint a kávét és a metált. Persze nyilván csak azért lett teljesen fekete a drágám, mert a 80-as években sajnálatos módon a fa, mint alapanyag kezdett kikopni az elektronikai iparból, így 1982-től az Atari 2600 is elhagyta a konzol elején található fa borítást. De ezt nekünk jobban korcsó alá vesszünk el a részletekben. A konzol 1977-ben indult útjára a Fairchild Channel F kihívójaként Video Computer System néven, a felirat a cartridge slot felett megtalálható 1983 előtti modelleken.
Ezeknek a modelleknek szintén jellemző, hogy a korabeli űrhajók különben oltottak valamicskét a kelet-európai kocsik szögletességéből, és a még furább, maga az alaplap meglehetősen kicsi, a konzol feleslegesen hosszú, a recéstedő kiválóan megtartja a mindenkori ebédünket, míg a belsejében lehet fűszereket, lószert, megtakarításokat tartani. Az Atari-nak mondjuk volt némi fétise a méretekre, az 5200-as modell méretben csak a Philips PCI-jal vetekedhet, a Trackball Controller pedig nagyobb volt, mint egy komplett konzol. A 2600 elsőként 6 kapcsolós kiadásban jelent meg, ennek két változata ismert, az úgynevezett Heavy Sixer és Light Sixer, utóbbi könnyebb műanyagból készült, a faburkolat a Heavy Sixer esetében ívelten illeszkedik, míg a Light Sixer szögletes, de az alaplapon is lényeges különbségek vannak, például a Heavy Sixer nem rendelkezik csatornaváltó kapcsolóval, ami az analógiák frekvenciáját tolja kicsit odébb. 1982 nehézségállító kapcsoló a konzol hátsó felére került, 1982-ben pedig a fa panelt, mint említettem, műanyagra cserélték és elnevezték az éppen akkor tomboló Star Wars láz után. A klónok meglepő módon szintén ezt a modellt másolják, mivel ide legocsó, de a klónokról nem beszélünk. Az alaplap is megváltozott, a néha cserére, állításra szoruló elemek, mint a színekért felelős potenciométer kikerültek az alumínium burkolat alól. Szerencsére a korábbi modellekkel ellentétben a Vader már sima koaxiális kimenettel rendelkezik, így nincs szükség az idegesítő dobozokra, vagy egy F-konnektoros koaxiális átalakítóra. Az Atari 2600 grafikailag rendkívül szerény képességekkel bír. Kevés sprite-ot tudott megjeleníteni, így ha valamiből több kellett, Age Move parancsal imitálták a sokszorosítást, ettől viszont a sprite-ok vibráltak. Tudod, a vízszintes soronként nem lehet a színeket a sprite-ban megváltoztatni. Persze, játékostól függően változik a grafika. NTSC esetében a paletta 128, a PAL esetében pedig 104 színt tartalmazott, a SECAM esetében kapaszkodjatok meg, összesen 8 szín volt használható. Tudjátok, SECAM nagyobb rész az orosz érdekeltségű országban és Afrika egyes országaiban van, oda csak nem jutott el a szinte megfizetetlen Atari 2600, így ők megúszták a sokkot, de mivel francia találmány, Európában ők egy SECAM sziget a Pál tengerben, ha már nem bírtak magukkal és csináltak maguknak egy saját formátumot, kár, hogy a TIA chippel nem kompatibilis, ezért a jel átmegy régi Pong grafikus chippen, aminek a látottak az eredménye. Most elképzelhetem, hogy ott a francia gyerek a gépen, És megpillantja ezt! Félrenyeli rögtön a bagettet. Persze ügyelni kell arra is, hogy a TV, a konzol és a cartridge is szinkronban legyenek, így néz ki a normális Pitfall, kiváló klasszikus, ez pedig egy NTSC Pitfall, a PAL rendszerbe helyezett. ahogyan nem tesszük eperőket a sült krumplira, hogy nem keverjük a különféle formátumokat, mert ugye ehető volt a végeredmény, de nagyon sokat jól elvágjuk vele. Az ember rögzíteni is akar egy játékot, az külön poén, ez már a sokadik DVD felvő, amivel próbálkoztam, de ez sem tökéletes, mert csúszik a kép, szóval majd mindenki érti, miért vagyok bénább mindenkinél. Ha szeretett audio adottságait nézzük, nem véletlen, hogy a mai komoly zénművek nagy részét nem Atari 2600-ason szólaltatják meg, általában vagy éles hangon grüntjön, vagy gitárosan leszel a konzol. Sőt, sok Atari játék igazán megkímélhetne minket a zenéjétől, de például a Pitfall 2 esetében egészen korrekt munkát végeztek, ráadásul a zene az effektek mellett szól, annak ellenére, hogy az Atari TIA chip keményen két sávot képvisel. Van persze pár őrült, aki demo szint ír a konzolra, és él egy zseni, Citrix, aki gitárt készített az Atariából, igaz, a komponálás nem valós idejű. Akkor beszélgessünk a kapcsolókról. Az első nyilván a be- és kikapcsoló gomb, a második annál érdekesebb, ugyanis általa kikapcsolhatóak a színek. Elsőnek azt hittem, hogy csak a potenciométer áramellátását kapcsolja ki és be, mivel az NES-hez hasonlóan az Atari 2600 is külön küldi a fekete-fehér jelet és arra rendeli rá utólag a színeket, de mivel bizonyos játékok letolják a kapcsolót magasról, tippem sincs, hogyan oldja meg. A klónok estében ez a gomb hiányzik, helyette a játékok között tudunk váltani, általában mindig ugyanabban a sorrendben. Szóval, ha a klónban van 999 játék, és neked éppen a 972-ig nyerd el a tetszésed, sok izgalmas percben lesz része. De mint mondtam, klónokról nem beszélünk. On would you wanna call Clone Busters? Ne nézzetek így rám, más állatokkal csinál ilyet!
És a kapcsolókat említettem már? Adott még 2 kapcsoló a konzol másik oldalán, ezek egyikével a játékon belül válthatjuk a játékosok számát, a játékmódot, a pályát, amit a játék felkínál. Végül pedig található a gép egy újraindító, és ami különös az Atari-ban, hogy sok játékot ezzel és nem a tűzgombbal indíthatunk, valamint a Game Over után manuálisan kell resetelnünk. Nem véletlen, az Atari 2600 ilyen hosszú kábellel csatlakozik a tévékészülékhez. A 80-as években persze még éppen csak megjelentek az első joystickok, gombokja van még a készüléken foglalt helyet, Amit így kénytelen voltál magadhoz közel tartani, de ennél speciál ezzel a legkevésbé, sőt, nekem kénytelen tetszik is, mert közel kell tartanunk magunkhoz azt, akit a legjobban szeretünk. Akkor végezetül lássuk csak a kontrollereket, mert játékos időben nincs is pontosan, mint hogy tudj velük játszani. Ez a legalapabb Atari joystick és dizájnnak kvázi tökéletes, különösen a fekete változat. Egyetlen problémám, hogy aki a későbbi joystickhoz szokott, azoknak túl merev és könnyen tönkre. Nekem is 2 példányom van belőle, és az egyiket rendszeresen duherálnom kellett, mert mondom, az előző tulajdonos ezt nyüstölte, és igen csak elkapott pályára. A másik viszont gyakorlatilag tökéletes állapotban van. Ezt tudjátok, hogy mit jelent? Szegényképpen nem volt hajlandó senki sem leülni játszani. Ez nagyon szomorú. Ezen kívül rendelkezem az úgynevezett pedal controllerrel, ami egy szép visszautalás a punk korszakra, és meglepően finom mozgást tesz lehetővé, viszont mint az analóg kontrollerek többsége nagyon sérülékeny. Van egy Atari 7800-as irányítom, amelyet a 2600 Juniorhoz is szállítottak, igazából csak az arcodba üvöltő ízléses logó miatt nem tudtam otthagyni, de ha belegondolok, korrekt, hogy a balkezesekre is gondoltak, sőt, nagyon responsív, így a legjobb hivatalos Atari irányító, a felvételekhez valószínűleg ezt használom majd. Vagy némileg kakutojás, ez egy Sega Genesis controller, de ez a kakukfióka nem veri szét a fészket. Érdekes módon az Atari 2600 és 7800, a Commodore széria egyes tagjai, a ColecoVision és a Sega Genesis ugyanazt a 9 soros Joy bemenetet használják, és hoppá, tökéletesen működik, a tüzeléshez a B gombot kell használni. Én ezekkel rendelkezem, de ha tudni akarjátok, a rettetes mennyiségű kiegészítő készült a konzolhoz egészen a gyártás befejezésig, pedig igazából ez volt a cég egyetlen sikerterméke, sok szeretnétek egyenesen egy-egy játékhoz készült. Van egy numerikus kontroller, ha valaki esetleg telefonálni szeretne, Mint így haza! Driving controller kifejezetten az Indy 500-hoz, egy rendes gépágyú a Spitfire Attack-hez, az első wireless joystick, sítalpak a Mogul Maniac nevű játékhoz, Compumate billentyűzet a konzol nem túl használható számítógépi alakítására, egy Mylin nevű ki nem adott, a homlokizmokban tapasztalható feszültségváltozásokra reagál gondolatolvasó, és még sorolhatnám! Hát elég sok őrültség volt az Atari házatáján, de őszintén mit várunk el egy cégtől? Amit László mérnök alapítottak, és ahol Howard Scott Warshaw, a Yars Revenge, az E.T. és az Indiana Jones alkotója egy ostorral csatlakozott az épületben, miközben Todd Fry, a Pac-Man port készítője a falakon mászott egy éven át, a többiek meg gondolom betépve nézték, hogy mikor tud végre a sarokban megfordulni. Talán ezért is volt a bukásra ítélve, ezzel a csodabukássággal nem igen lehet alkalmazkodni a kíméletlen versenyre épülő üzletpolitikához. No, ezt az epizód sikerült túl túlzsúfolni, akik túlélték, legyen szívesen iratkozzanak fel a kalandra. Igen, mert ezek kaland lesz. Az én gyermekkoromnak nem igen lehetett részt az Atari 2600, ugyan a születése lévében mondták ki a forgalomból. Így egy Commodore 64 és egy Sega Mega Drive 2-nek átszál az Tevi klónokat, hogy timondáznak egy sárakazettás Nintendo nevet fel. Töltsünk ki egy kis pezsgőt és ünnepeljük meg az új kezdetet, és válasszunk hozzáméltó első versenyzőt. Mert az Atari több mint játék, az Atari művészet.